Totalcar erőmérő következő autója, ez a Toyota Hiace, 2.4-es dízelmotor, és ez az úgynevezett munkásautó. Nem néz ki annyira rosszul, mint némelyikek itt az utcán, de ennek az autónak sincs egy gazdája, hanem úgynevezett kulcsos autó, akinek épp dolga van a cégnél, az viszi, 595 000 kilométer van benne, bontatlan a motorja, és igazán meghibásodása sem volt. Ebből az 595 000 kilométerből körülbelül 200 000-et trélerrel meg, vontatott valamit, általában másik autót. Maga a motor nagyon egyszerű, egy mechanikus adagoló van rajta, ez egy örvénykamrás dízelmotor, ez a klasszikus dízel, tehát nem direkt befecskendezős, hanem még a kamrás dízel. Vajon meg lesz-e a 75 lóerő? Kíváncsian várjuk. Te azt mondtad, hogy ennek azért hányatott élete van ennek az autónak. Hát azért dolgoznia kellett szerencsétlennek, és hogyha az volt a munkája, hogy mondjuk trélert akasztunk rá, és egy 3-szor nagyobb autót kellett elvinni, akkor el kellett vinnie. Nagyon-nagyon szélsőséges volt a felhasználása, tényleg az anyagbeszerzéstől kezdve a diszkóba járásig mindenre használtuk. Mert amikor ráálltunk a mérőgörgőre, és Peti elkezdte melegíteni a motort, akkor azt mondtad, hogy annyira azért ne törődjön bele, mert a kollégák is, amikor télen beleugranak, akkor nem kezdik el melegítgetni, hanem haladnak vele. Igen, ha menni kell, akkor menni kell, egy műhely nem állhat meg azért, mert nem üzemmeleg az autó. És kuplungozva se volt egyébként? Egyszer volt megkuplungozva egyébként, de meg kell, hogy védjem a Toyotát, nem a Toyota problémája volt ez, hanem sajnos ugye a felhasználásunk volt olyan, hogy nagyon-nagyon nagy súlyt kellett fölvinnünk meredek emelkedőn, és azért azt nem bírta. Egyébként a motor bontatlan. A motor teljesen bontatlan, de úgy, hogy szelepdekni sem volt levélje róla. És mit gondolsz teljesítményben? 75 lóerőből? Én egy 73-at azért satszolok, tehát nagyon bízok az autóban, hogy egy 73-at mondok. Én meg mondok egy 70-et, szerintem az új korában se tudta a 75-öt, de most már meglátjuk. Megvolt a Toyota Hiace mérése, 64 lóerő lett, 75 a gyári adat, viszont tényleg annyi piacra és annyi változatban gyártották ezt a motort, hogy én azért annyira nem vagyok benne biztos, hogy ez a motor tényleg a 75-ös motor. Mindegy, nem akarom megmagyarázni a bizonyítványt, sőt jól látszik, hogy ez egy ilyen teljesítményre hangolt motor, mert itt a végén van egy púpja a görbének. Persze csak viccelek, viszont az nem vicc, hogy azért nincs fordulatszámjel, mert nincs benne ugye fordulatszámmérő, és erről a motorról egyszerűen fordulatszám-jelet se lehet levenni, mert nincs a szabványos 16 pólusú diagnosztika csatlakozója, hiszen 1998-ból származik az autó, és komolyabb elektronikája sincs. Talán a legbonyolultabb elektronikája a 4 index, és ugye ebből nem tudunk fordulatszámot levenni. Ezért ugye a nyomaték sincs, mert az egy származtatott adat a teljesítményből, viszont a teljesítmény itt van, 64 lóerő, és 595 000 kilométer után így tudja. Egyébként a számított elméleti maximális sebessége 133, ez a valós. Mit mond a tulajdonos? Attól többet menj, az biztos. Hát igazából ugye nézzük pozitívan a dolgokat, ugye ez 10%-os teljesítménycsökkenés, 600 000 kilométernél ergo, mire nullára fog kopni a teljesítmény, addigra 6 millió kilométer lesz benne. Ha további 5 400 000 kilométert így csinálja meg, mint ahogy az első 600-ot, akkor nincs ezzel semmi baj. Mondjuk az utolsó kilométerekben, amikor már csak ilyen 4-5 lóerő lesz benne, kicsit problémás lesz vele közlekedni. De... Igen, de ha megnézzük mondjuk a görbét, akkor ugye látszik, hogy ez versenylónak van trenírozva, tehát ugye azt a 4-5 km/h is maximum fogja tudni teljesíteni. Mindegy, én azt gondolom, hogy rászolgált most is itt a mérésnél is erre a legendás megbízhatóságára ez a 2.4-es dízelmotoros. Köszönjük, hogy elhoztad. Mi köszönjük, hogy itt lehettünk. A Totalcar erőmérő következő autója, ez az Audi S6-os,
a közkedvelt 5 hengeres 2.2-es turbomotorral, gyárilag 230 lóerő. Kíváncsiak vagyunk rá, hogy mit tud itt a teljesítménymérőpadon. Ha ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a Total Car YouTube csatornájára, mert még ezen kívül is sok érdekes autó jön.